Sziasztok! Szeretném felolvasni nektek az egyik legkedvesebb mesémet, amelyből a Budapest Bábszínházban a kollégáimmal már előadást is készítettünk. Gimesi Dóra, Csomó tündér. Van a világon egy csomó tündér. Ezt mindenki tudja. Tavasztündérek, konyhatündérek, villamos vezetőtündérek, de Csomó tündér csak egyetlen egy volt. Öreg volt a Csomó tündér, mint az országút. Egészen pontosan 532 éves. Hajába pókhálók gabajodtak, derekát a csúsz hasogatta, orrán legalább 38 dioptriás volt a tündér szemüveg. Ráadásul Apollóniának hívták. Ennek ellenére ő volt a legjóságosabb tündér egész Tündérországban. Apollónia ugyanis látástól vakulásig csomózott. Gombolyított. Kötött. Hogy mit csomózott, mit gombolyított, mit kötött? Cipőfűzőket természetesen. Királyfiak és királyleányok cipőfűzőit gombolyította, kötötte, csomózta össze, és nem volt az az olló, az a kés, az a varázslat, ami a csomótündér csomóit kibonthatná. Voltak esetek, amikor az adott királyleányok meg az adott királyfiak sülve-főve együtt voltak maguktól is. Együtt jártak a királyi egyetemre, a királyi könyvtárba, meg a királyi moziba, ketten ittak meg egy krigli málna szörpöt, és egymásra dőlve andalogtak a holdfényben, a Gellért hegyen. Ilyenkor a Csomó tündérnek könnyű dolga volt. Oda lopakodott csendben a királyi egyetemre, királyi könyvtárba, királyi moziba, és egy óvatlan pillanatban, hopp, jól összekötötte a királyleány meg a királyfi cipőfűzőjét. Azok meg, mivel sülve-főve együtt voltak maguktól is, észre se vették sokáig, hogy összelettek kötve. Amikor aztán észrevették, addigra már rendszerint összekötötték az életüket házasság útján is, a földi hagyományoknak megfelelően. Akadtak persze nehéz esetek is. Olyan királyfiak meg királyleányok, akik egymásnak lettek ugyan teremtve, de sehogy se sikerült nekik egyszerre lépni. Jól jött ilyenkor a széttéphetetlen örök csomó. Ha a királylány balra ment volna, a királyfi meg jobbra, csak megfeszült a cipőfűző, és hopp, jött az elkerülhetetlen hasraesés. Hasraesésből összenevetés, összenevetésből feltápászkodás, rendszerint ennek is házasság lett a vége. Így csomózott, gombolyított, kötött Apollónia tündér kerek 500 évig. Reggelente becsoszogott a Tündérországház csomóügyi főosztályára, magához vette az aznap megkötendő örök csomók listáját, aztán nyakába vette a várost, és kötött, gombolyított rendületlenül. A királyfiak és királyleányok meg házasodtak, ahogy a nagykönyvben meg volt írva. Ám egy végzetes szerda reggelen megtörtént a baj. Apollónia szokásához híven becsoszogott a csomóügyi főosztályra, és tüzetesen átolvasta a megkötendők örök csomók listáját. Azaz átolvasta volna, ha nem hagyta volna otthon 38 dioptriás tündér szemüvegét. De otthon hagyta. Persze megkérhetett volna valakit, hogy segítsen a listát elolvasni, de Apollónia, mint a tündérek általában, végtelenül büszke volt. Inkább szörnyet hal, mint hogy bevallja, hogy szemüveg nélkül egy fikus sem tud megkülönböztetni egy orrszarvútól. Hát csak lesz valahogy, gondolta, és megpróbálta olyan messze eltartani magától a papírost, amennyire csak lehetséges. Az első nevet sikerült is kibetűznie. Menyus királyfi. Ez eddig rendben. Hanem a második. Annyi bizonyos, hogy a második névő P-vel kezdődött. Vagy V-vel? Vagy F-fel? Felháborító, olvashatatlan macskakaparás. Panaszt fogok tenni. Dolgott Apollónia, és elindult, hogy megkeresse Menyus királyfit. Menyus királyfi, zöldes szürkés szemű, vigyori szájú, királyfi szakos egyetemista volt. Tudott dobolni, meg madárhangokat utánozni, és rajongott az olyan filmekért, amelyekben földön kívüliek támadják meg a bolygót. Amikor a tündér megtalálta, épp a királyi egyetemről tartott, a királyi szimpla kert felé. Apollónia messziről követte Menyus királyfit, és közben a nap felé tartotta a papírost, hát ha úgy jobban látja a második nevet. Valamilyen P betűs királylány, vagy B, vagy F, és a közepén talán két N. Olvashatatlan macskakaparás. A tündér ismét elhatározta, hogy panaszt fog tenni, amikor Menyus királyfi hirtelen megállt. Mit megállt? Földbe gyökerezett a lába.
Apollónia kis híján neki ment, majd az utolsó pillanatban behúzódott egy kapuajba. Szia, Panni! Mondta Mennyus királyfi, és vigyori szája még szélesebb vigyorra húzódott. Szia, Mennyus! Mondta a Panni nevű, barna szemű királylány. Jössz este a vetítésre? Állt egyik lábáról a másikra Mennyus királyfi. Persze, rajongok az olyan filmekért, amelyekben földön kívüliek támadják meg a bolygót. Pirult el a Panni nevű. Apollónia szívéről hatalmas kő esett le. Panni! Hát persze, hogy Panni. Mi lenne más? Gondolta. Mit nekem a lista, mit nekem a macska kaparás? Göcsörtös ujjaival megfogta hát Mennyus királyfi meg Panni királylány cipőfűzőjét, és egy hirtelen mozdulattal, sokat számít ám az 500 éves gyakorlat, hopp, össze is kötötte egy szebb pillantás alatt. Na, ezzel megvolnánk, sóhajtott. Ezek itt egymásnak lettek teremtve, avak is látja. Csak hogy Mennyus királyfi és Panni királylány egyáltalán nem lettek egymásnak teremtve. Az egyik jobbra indult, a másik balra. Az egyik mindig ráért, a másik mindig rohant. Az egyik szeretett focizni, futni, tornázni, a másik már attól is elfáradt, ha rágondolt a Margit szigetre. Az egyik folyton szétdobálta a ruháit, a másik még az oknikat is kivasalta mosás után. Lett is nagy hasraesés, rajtuk röhögött az egész Rákóczi út. Aztán szépen lassan csak megszokták az örök csomót mégis. Hiszen mindketten szerettek nevetni, szerettek legóból világokat építeni, szerettek messzi tájakra utazni, és rajongtak az olyan filmekért, amelyekben földön kívüliek támadják meg a bolygót. Született is egy barna szemű, vigyori szájú kisfiúk hamarosan, akit ifjabb Mennyus királyfinak neveztek el. Talán sosem derült volna fény Apollónia végzetes tévedésére, ha egy verőfényes hétfői napon be nem kopog a tündérországház csomóügyi főosztályára egy kisírt szemű király kisasszony. Az előszobában tessék helyet foglalni, mondta neki a portás. A csomótündér mindjárt megérkezik. A kisírt szemű király kisasszony engedelmesen helyet foglalt az előszobában, ahol egy kisírt szemű királyfi várakozott. Jó napot! Bocsánat! Hüppögött a kisírt szemű király kisasszony. Én olyan végtelenül boldogtalan vagyok! Morogta a kisírt szemű királyfi, mert félt, hogyha megszólal, megint eltalálja sírni magát. Én reménytelenül szerelmes vagyok a Mennyus királyba. Az udvari jósnőm is azt mondja, hogy egymásnak lettünk teremtve. Szipogta a kisírt szemű király kisasszony. Erre már a kisírt szemű királyfi is fölkapta a fejét. Micsoda különös véletlen, mondta. Mert én meg a Panni királynéba vagyok reménytelenül szerelmes. És nekem ugyan nincs udvari jósnőm, és egyáltalán nem hiszek az e fajta hókusz-pókuszokban, de azt egészen biztosan tudom, hogy mi is egymásnak lettünk teremtve. Ekkor lépett be a csomótündér, aki ezúttal nem felejtette otthon a szemüvegét. A kisírt szemű király kisasszony meg a kisírt szemű királyfi előadta a panaszát. Apollónia pedig lapozgatni kezdett az iratok között. Meg is van, húzott ki egy papírost az egyik zöldre festett fiókból. Mennyus királyfi, koronázása óta Mennyus király, 170 cm magas, zöldes szürke szemű, vigyori szájú. Ő az! Ujjongott a kisírt szemű király kisasszony. Mi van mellé írva? Apollónia megnézte, mi van mellé írva, és úgy elsápadt, mint a májusi holdvilág. Megtörölte a szemüvegét, megint megnézte. Mennyus királyfi neve mellé az volt írva, Fanni. De hisz az én vagyok! Ugrott fel a kisírt szemű király kisasszony, és nem tudta eldönteni, miért is sírjon, örömében-e vagy bánatában. Apollónia eközben megnézte Panni királylány, azóta királyné, aktáját is, és az arcszíne hófehérből pipacsvörösre váltott. Panni királylány neve mellé ugyanis ez volt írva. Miklós. Mondanunk sem kell, hogy a kisírt szemű királyfit éppen így hívták. Micsoda szégyen, micsoda rettenetes szégyen, sopánkodott Apollónia. Mi legyen most az örök csomóval? Mi legyen Mennyus királlyal? Mi legyen Panni királynéval? Talán ki kellene bogozni azt a tévedésből kötött csomót, javasolta Miklós királyfi, aki annyira szerelmes volt Panni királynéba, hogy úgy érezte, egy percet sem bír tovább várni.
Édesfiam, az örök csomót nem lehet csak úgy kibogozni. Az örök csomó éppen attól örök, hogy kibogozhatatlan. Másrészt viszont tagadhatatlan tény, hogy ebben az ügyben én tévedtem, tehát én is fogom helyrehozni a dolgot, itt várjanak meg. Azzal Apollónia 539 éves létére meglepő fürgességgel hármat fordul, hármat toppantott, és már is a Menyus királyék birodalmában találta magát. Menyus király éppen a tévé előtt üldögélt, és bánatosan eszegette a pisztáciát. Panni királyné meg bánatosan mosogatott a konyhában. Csak akkor mosolyodtak el mindketten, amikor ifjabb Menyus körberepült a palotában, a kék legó űrsiklóval. Apollónia mindjárt látta, hogy baj van. Hogy ezek ketten hiába tanultak meg szépen lassan egyszerre lépni, hiába szeretnek nevetni, és hiába rajonganak az olyan filmekért, amelyekben földön kívüliek támadják meg a bolygót, mindez a boldogsághoz nagyon kevés. Hogy az örök csomó a két cipő között nem szabadságból, de börtönből van csomózva. És akkor Apollónia elővette féltve őrzött, tündér nagyanyjától örökölt tündér ollóját, elmormolt egy réges-régi varázsigét, és nyisz. Szétvágta a tévedésből kötött örök csomót, egy végtelen hosszúnak tűnő szempillantás alatt. De mert a világon semmi sem olyan egyszerű, mint amilyennek látszik, az elnyisszantott csomó helye sajgott még azért egy ideig. Panni királyné örült, hogy Menyus király többet nem jön be a lakásba sáros lábbal, de hiányzott neki, ahogy utánozza a madarakat. Menyus király is örült, hogy nem kell többé összeszednie Panni királyné szétdobált ruháit, de hiányzott neki, ahogy ő meséli az esti mesét. És mindketten sírba fakadtak, ha olyan film ment a tévében, amelyben földön kívüliek támadják meg a bolygót. Az örök csomó azért örök csomó, mert széttéphetetlen, elevághatatlan, kibogozhatatlan. Kivételes esetekben el lehet ugyan vágni a nagyját, de valami mindig megmarad belőle, mondta Apollónia sajnálkozva. És szégyenében gyorsan elment nyugdíjba. Vett egy kis házat Bükkfürdőn, és soha többé nem kötött semmit, maximum zoknit a mezitlábas gyerekeknek. Ezért aztán sokáig nem is tudott róla, hogy időközben jóra fordult minden. Menyus király feleségül vette Fannit, Panni királyné meg feleségül ment Miklóshoz, és boldogok voltak, hiszen egymásnak lettek teremtve. Ifjabb Menyust is nagyon szerették mindannyian, akinek így egyszerre két apukája és két anyukája lett. Panni mesélte neki a legszebb meséket, és Panni főzte a legfinomabb spagettit. Menyussal lehetett a legnagyobbakat nevetni, és Miklóssal volt a legjobb kirándulni az erdőben. Minden karácsonykor öten állták körül a karácsonyfát. Aztán hatan, aztán heten. Ifjabb Menyus egyszer megkérdezte Panni királynét, hogy akkor ő most tényleg tévedésből született meg erre a világra? Panni királyné erre azt mondta, hogyha tévedés volt is, ez volt a legeslegcsodálatosabb tévedés, és örökké hálásak lesznek érte Apollóniának, a csomótündérnek. Írtak is neki rendszeresen Bükkfürdőre, és mindig küldtek neki egy fényképet, hogy lássa, ifjabb Menyus mekkorát nőtt tavaly óta. Ahogy teltek az évek, már Apollónia sem szégyelte magát annyira. Sőt, csak úgy dagadta büszkeségtől, amikor ifjabb Menyus lediplomázott a királyi egyetemen, amikor feltalálta a királyi kék űrsiklót, vagy amikor szerepelt a királyi tévében. De akkor volt a legbüszkébb, amikor a földön kívüliek egyszer tényleg megtámadták a bolygót, és ifjabb Menyus volt az egyetlen, aki tudta, mit kell ilyenkor csinálni.